Szerdától, december 28-ától árusíthatóak a szilveszterre szánt pirotechnikai eszközök. Ezeket a hanghatásuk erőssége alapján idehaza négy kategóriába sorolják. Az egyest és a kettest már 16 éves korúak is megvehetik. A civil lakosság számára a hármas csoportba tartozók a legerősebbek, amik elérhetőek. Az ilyen eszközöket csak december 31-én este 6 és január 1-e reggel 6 óra között szabad ellőni. A harmadik kategóriába tartozó tűzijátékokat csak kizárólag december 28-a és december 31-e között lehet megvásárolni. Azokat is csak olyan kijelölt helyeken, mint a nagyáruházak előtti árusok. Ezek ugyanis ellenőrzött termékek, ezeket biztonsággal megvásárolhatja bárki. Petárdázni viszont idén is tilos, úgy, mint a korábbi esztendőkben. Az ilyen robbanóanyagoknak nem csak a kereskedelme, hanem a tartása is törvénybe ütközik idehaza. Aki ennek ellenére ezt megteszi, szabálysértést követel, és akár 150 ezer forintig terjedő szabálysértési bírsággal is sújthatják. Mindenkit nagyon kérünk arra, hogy az jó év búcsúztatása során a petárdák használatát mind a saját, mind más emberek, illetve az állatok egészsége érdekében is mellőzzék. Magyarországon egyébként minden évben rendre előfordulnak a tűzijátékok helytelen használatából adódó, gyakran súlyos sérülésekkel járó balesetek.